A védelmi igazgatás területén jelentős változások voltak az elmúlt időszakban. Január 1-től kialakultak az új járások. Ez azt jelenti, hogy a helyi védelmi bizottságok elnöki funkcióját a járási hivatal vezetője látja el, illetve a titkári feladatokat pedig a járási hivatal vezetőjének helyettese. Ebben az új rendszerben természetesen elkezdődtek a felkészülések, és aktuális téma az ár, illetve belvízvédekezéssel kapcsolatos feladatok, illetve azok végrehajtása. A múlt héten a helyi védelmi bizottság ülésezett, ezzel a témakörrel foglalkoztunk, illetve a szakterületeknek a vezetői beszámoltak az aktuális felkészültség szintjéről, valamint a hét második felében volt egy kommunikációs gyakorlat, ahol az országos rendszereket próbáltuk. Egyelőre azt tudom mondani, hogy komolyabb probléma nincs, főleg itt a Duna mentén. Minden attól függ, hogy a hó formájában lehullott csapadék a vízgyűjtő területeken milyen intenzitással fog olvadni. Egy biztos, hogy lesz tavaszi áradás, hogy ennek a mértéke milyen lesz, illetve milyen védekezést kell az adott időszakban végrehajtanunk, ez majd akkor fog kiderülni.